Hát, kedveskéim, így kell kereket cserélni. Ez itt a bodrogi team. Állítólag 5 perc alatt lecseréli mind a 4-et, de 10 perc alatt se tudja kihozni a cserélni valókat. Kereség kutatja a szép rendezett garázsába. Majd meg lesz. Hoppá, megvan a második is. Kérem szépen. Tökéletes. Nyugat. Krisztus de filcet. Írjuk rá a régire, hogy jobb belső, bal hátsó. Nem, most nem fogja, mert azt mondta, hogy ez már kuka. Hát közben itt van a kiskutyája, aki azt mondja, hogy nem jól csinálod, nem jó, nem lesz az úgy jó. Rossz helyre pakoltad. Nem látod a kiírást? Jó belső, bal hátsó, össze-vissza pakolgatod. Na, hát ennyi, mondom én. Hát a Bogi megmondta neki. Megtalálta a negyedik kereknek a helyét. Igaz. Nézi. Ó, megvan. Ő a gyönyörű szép kiskutyánk, Bogi. Fiúkutya. Bogára amúgy a neve, csak mi becélzve hívjuk Boginak. Na, nézzük. Hát, Zsolti box. Kezébe a fegyver. Kesztyű a kezén. Tökéletes. Minden működik. Elméletileg pár perc alatt lecseréli, azt mondta. Na hát meg nézzük meg. Fújtat, meleg van. Hát jó meleg van, 30 fok. Azt se tudja, hol kell rakni, de tudja. Hoppa, hát kis gond. Ő se tudja. Hát kicsit most a kopaszodik a feje, de hát mit csináljunk? Most tűnt föl így, hogy nincs lenyírva neki. Kutyája is inkább lefeküdt pihenni, mert már nem bírja épp vissza. Na, lássuk. Egy. Hoppá. Itt van valami probléma. Mi? Kettő. Már van, bazd meg. Hát tiszta rozsda minden, de hát neki vannak faszagépei, aztán a Ferrari nem cserél ilyen gyorsan kereket, mint a bodrogi team.
kurvanyázás megy ám. Nem halljátok, de megy. Nem úgy működik, hogy szerette volna. Sikerült. Ez kuka. Azt mondta. Na visszacsavarodást nézzük meg. Szerintem az lesz egy perc. Se. Valami rángat, nem tudjuk mit. Mindegy, ő tudja. Ugye jön az, hogy Kriszta kurváját ne videózzá. Hozzá inkább egy pálinkát. Hát kinekem belőle. Ügyes. Ez már 7. percem. És még csak egy kerék. Hát a Schumacher ez nem mennyi izének, tanulsznak se. Na, ennyi.